Ugye? Ezért kell egy számítógép közelébe kerülni mindenkinek egy-egy pillanatra. Sportszervezetek és területiség. Ugye a sportban nagyon fontos a terület, a beutazható terület, ahonnan a gyermekek oda tudnak utazni, ahol mint edző el tudok jutni, ahol az aktivistákat össze tudom szedni, önkéntesen el tud jönni 10-15 kilométerbe, 100-at már nem fogok tudni megtenni. Tehát nagyon nagy szerepe van a sportban a földrajziságnak. Én szeretnék megemlíteni egy szervezetet, a European Non-Governmental Sport Organization. Erről annyit emelnék én ki, ami számomra fontos. Két fő dologon dolgozik ez az amúgy non-profit szervezet, hogy az Európai Unió Sportbizottságának ajánlásokat tegyen, illetve a tagszervezetek vezetőinek szintén ajánlásokat tehet. Most nyilván egy ilyen szervezet, egy ilyen magas szinten lévő szervezet 5-10-20 években dolgozik, gondolkodik, nem lesz fél év múlva változás, de ha nem gondolkodunk 20 év előre, akkor 20 év múlva is a gyermekeink állni fognak és nézelődni. Azon kívül, amikor a Nemzeti Sportszövetség főtitkár asszonya, hogy itt látható, és az elnök úr, hazatérnek egy ilyen konferenciáról, és a kezükben tartanak néhány dokumentumot, hogy kellene a sporttal foglalkozni, akkor abba gondoljunk bele, hogy a sportszervezeteink mennyire hatékonyak ahhoz, hogy egy ilyen magas szintű víziót itt a gyakorlatba bevezessenek. Ha nincs informatika, esélytelen ez a dolog. Tehát sportszervezetek Magyarországon, itt látható hátam mögött ugye kivetítve Magyarország térképe, azon belül a megyék, és a megyéken belül pedig a régiók és a kistérségek. Nagyon fontos az, hogy tudjuk, hogy ki hol dolgozik a sportért. Ezért volt nagyon fontos, hogy én Székely urat még nem is hallottam őról, nem is beszéltem vele, a távozott hölgyről sem tudok, de egyben biztos vagyok, hogy azért vagyunk ma itt, mert érdekel minket a sport. Össze kell kapcsolódnunk, és szükségünk van egy eszközre, hogy tudjunk egymásról. Ezért került létrehozásra ez a sporthálózat, és itt, amikor látható, hogy a pécsi kistérséget kiválasztva, látható az, hogy kik a pécsi kistérségnek a vezetői, melyik városok tartoznak ide, milyen általános iskolai sportlétesítmények vannak, és itt alul látható, hogy kik a sporttudósok, testnevelő tanárok, edzők, akik ebben a kistérségben léteznek. Tehát kik azok az emberek, akikkel én jobbá tudom tenni a sportot, ha ez engem érdekel, már pedig feltételezem, hogy itt mindenkit érdekel. Ugye, ezek azok a személyek, akik a sport környékén tevékenykednek, de hol érjük el őket? Hogy tudom én azt, mondjanak nekem egy olyan eszközt, hogy én például itt Egerben megtudjam, ki az a első 100 ember, aki az Eger környéki sportban a legfontosabb. Mert erre a kérdésre jött létre a sport szakemberháló, szintén láthatjuk hazánk térképét, abban a listában látható az, hogy edző, testnevelő tanár, jogaoktató, sportorvos, és a lista igény szerint bővíthető. Amikor kiválasztom azt, hogy edző, egy kis pontoskák jelennek meg. Ez szintén egy Google Map, tehát egy olyan technológiára épül, amit ezek a prezentáció elején említett fiatal emberek hoztak létre, és amikor én egy ilyen kis pontoskára rákattintok, akkor láthatom, hogy mondjuk Tatabányán 8 edző van a rendszerben, és fényképpen láthatom, hogy mi az ő sportágja, későbbiek folyamán pedig megkaphatom az elérhetőségét. Tehát ezek azok az okok, ami miatt a sportban dolgozó embereknek igenis el kell érni, hogy személy szerint mindenki képes legyen internetezni. Nagyon fontos. És nem azért, mert számítógép rajongó vagyok, a sportot sokkal jobban szeretem. Kistérségi stratégiák készülnek, ezt mindenképpen fontosnak tartom megemlíteni. A ksr.sportolónemzet.hu stratégiák menüpont alatt elérhető. Jelen pillanatban 11 olyan stratégia, ami arról szól, 20 évre tekintenek ezek a stratégiák előre, hogy mit lehet kezdeni a sport jövőjéért. Onnan kezdik, hogy óvodai sportlétesítmény, általános iskolai, de nem mennék tovább. Engem nagyon inspiráltak ezek a 80-100 oldalas dokumentumok, amit lehet látni, jó sokan írtak Barcs környékén. És Barcs, én Budapesten születtem, élek, nincs fogalmam Barcsról, de ha leírják, ha fölteszik, én el fogom olvasni. És talán hozzá tudok tenni, talán őt tesznek hozzá egy gondolatot ahhoz, amit én csinálok. De minden esetre erősíthetjük magunkban azt az érzést, hogy bizonyos sporthoz tartozni, ez egy jó dolog. Ugye változás.
Hát változnunk kell az informatika felhasználás terén, ezt megteheti a szervezet tetején lévő vezetőség. Ugye jellemzően a sportszervezetek vezetői nem informatikai felhasználók, nem indítják el ezt a változást. Elindulhat az egyének részéről, ahogy lehetett látni, több százezer látogatója van egyetlen egy sportági honlapnak havonta, tehát az egyének már igenis rendelkeznek azokkal az ismeretekkel, amik ehhez a használathoz szükségesek. Más kérdés, hogy fogjuk ezt a sport mentén összehozni, és azt mondani, hogy hát akkor ezt tényleg csináljuk meg, közös érdekünk. A Sportinnovációs Bizottságnak ez a célkitűzése, hogy ilyen jellegű gondolatokat a gyakorlatban valósítson meg, illetve 1000 más dolgot a sport körül innovatív módon kezeljen a táplálkozás, a környezetvédelem és egyéb területek terén. Minden egyes sportszervezet már azért megjelenik az interneten valamilyen módon, de szükséges az, hogy ezek a kommunikációs csatornák hatékonyabbak, korszerűbbek és szélesebbek legyenek, illetve a sportágunk minden egyes személyét el tudjuk vele érni. Akkor igaz, hogy én rendezek egy kézilabda gyermekbajnokságot Budapesten, a 11. kerületben, akkor erről tudjanak Barcson, Szegeden, Veszprémben, ne jelenjenek meg, mert nem tudnak. Néhányan jöjjenek el, hogy megnézzék páran, de tudjunk róla, és én is tudjam azt, hogy Veszprémben mi történt a hétvégén, vagy mondjuk Egerben mi a helyzet a kézilabdázással. Ezeknek a csatornáknak, ugye ha a sportra visszatérek, egyetlen egy fő üzenete van az, hogy testkultúra. Informatikáról beszélek most, de azért a gyermekeink már nem sportolnak. Ezt azért merem mondani. Nekem is van 2 nem sportoló gyermekem, ütömvágom őket, és a környezet, ami körülveszi őket, nem alkalmas arra, hogy a sportra rávegye. Tehát én leszek a sportoló fanatikus, aki sportolok, mert a gyerek elmegy az iskolába, és nem lesz 2 sportoló osztálytársa. Nem lesz egy tanár az iskolában, akkor azt mondja, hogy néztek ki, srácok, kúpos a hátatok. Tehát a testkultúrának a fontosságát kommunikálnunk kell, ezért kell az informatika eszközeit felhasználni, hogy ezt el tudjuk juttatni mindenhová.